A ChatGPT Ads megérkezett. Mit jelent ez, és mikor lesz neked jó hirdetni benne? Erika, akkor most már a ChatGPT-ben is lehet hirdetni? Igen, de mielőtt már is átcsoportosítanád a komplett büdzsét, ez még teszt, ráadásul csak Amerikában. A ChatGPT-ben megjelenő hirdetések tesztje 2026. február 9-én indult az Egyesült Államokban. Tehát nem világméretű berobbanásról, hanem óvatos, fokozatos tesztelésről van szó. 1. Mi ez a ChatGPT Ads, és kinél jelenik meg? Az OpenAI 2026. február 9-én elindította a hirdetések tesztelését a ChatGPT-ben az Egyesült Államokban. Kik láthatnak hirdetést a tesztben? Bejelentkezett felnőtt felhasználók Free és Go csomagban Amerikában. Nem jelenik meg hirdetés Plus, Pro, Business, Enterprise, Education csomagban. 18 év alattiak sem látnak hirdetést, ha megadták a korukat, vagy a rendszer valószínűsíti. Hol és hogyan jelenik meg? A válasz alján sponsored jelöléssel, vizuálisan elkülönítve. És hol nem jelenik meg a tesztben? Temporary chatsben, ideiglenes csevegés, kijelentkezve képgenerálás után, ChatGPT Atlas böngészőben, a bizalom szempontjából kritikus, és az OpenAI is kiemelte, a hirdetések nem befolyásolják a ChatGPT válaszait. A hirdetők nem tudják formálni, per rangsorolni, per módosítani a válaszokat. A hirdetés nem minősül OpenAI ajánlásnak. Második. Hogyan választja ki a rendszer, mit látsz? A hirdetés megjelenés alapja a kontextus. Először a jelenlegi beszélgetés témáját párosítják hirdetői ajánlatokkal. Ha a felhasználó bekapcsolja a személyre szabott hirdetéseket, akkor használhatnak extra jeleket is. Például korábbi csetek és hirdetés interakciók, hogy idővel relevánsabb legyen. Ha több hirdető is van a témában, a rendszer a beszélgetéshez legrelevánsabbat teszi előre. A tesztben jellemzően egy hirdetés jelenhet meg a válasz alatt, és azon belül lehet több tétel is ugyanattól a hirdetőtől. 3. Mitől más ez, mint a klasszikus hirdetések? A ChatGPT-ben nem feedet pörgetsz, nem találati listát nézel át, hanem beszélgetsz. És a beszélgetés tipikusan akkor indul, amikor a felhasználó döntést készít elő, összehasonlít, ajánlásokat kér, vagy megoldást keres. Az OpenAI is arról nyilatkozik, hogy a ChatGPT-t sokan tanulásra, munkára és mindennapi döntésekhez használják. És a cél, hogy a hirdetések segítsék a szélesebb hozzáférést, bizalomrombolás nélkül. Nem biztos, hogy olcsóbb vagy rentábilisebb lesz, mint a többi hirdetési felület, de az biztos, hogy a döntési folyamat más pontján érhetőek el vele az emberek. 4. Mikor lesz neked hasznos az OpenAI hirdetési rendszere? Melyiket válasszam dilemmák esetén? Ha a célcsoportod eleve ChatGPT-ben kérdez rá problémákra, alternatívákra, árértékarányra, akkor egy kontextushoz illeszkedő megjelenés olyan helyen ad láthatóságot, ahol eddig nem feltétlenül jelentél volna meg. Például webshopod van és prémium konyhai eszközöket árulsz. A felhasználó csetel. Milyen serpenyőt vegyek indukciós főzőlapra, ami nem tapad? Ha a hirdetésed nem üvölt, hanem tényleg releváns, indukciókompatibilis, tapadásmentes, garanciával, akkor itt nagyon jó pillanatban találod meg. Összetett termékek és szolgáltatások esetén. A ChatGPT alapból nem látja, milyen hirdetés jelent meg a felhasználónak, de a hirdetés menüjéből az Ask ChatGPT opcióval megoszthatja vele és kérdezhet róla. Így bonyolultabb termékek és szolgáltatások esetén lehetősége van a felhasználónak, hogy a kérdéseire a céggel történő kapcsolatfelvétel előtt kapjon választ. Például B2B szoftvert értékesítesz, például időpontfoglaló per projektmenedzsment, a felhasználó meglátja a hirdetésedet, majd rányom Ask ChatGPT, és megkérdezi. Ez jó lehet 3 fős csapatnak? Mire elég az alapcsomag? 5. Jól hangzik eddig, de... 5.1. Ez most még csak amerikai teszt. Lassú, fokozatos bővüléssel. A hivatalos megfogalmazás is óvatos, lépcsőzetes terjeszkedésre utal. Így a magyar piacon egyelőre csak jó tudni, hogy várhatóan ilyen is lesz. 5.2.
Nem minden témában lesz hirdetés. Nem jelennek meg hirdetések érzékeny és szabályozott témák közelében, például egészség, mentális egészség, politika. Egyes szektorok per vállalkozás típusok is ki lesznek zárva a hirdetői körből. Például társkereső randi-appok, egészségügyi vállalkozások, pénzügyi szolgáltatók, politikai pártok. 5.3. A mérés a tesztben hiányos. A leírások szerint a hirdetők összesített, nem beazonosítható teljesítményadatokat kapnak. Például megtekintések, kattintások. Konverzió mérésre egyelőre nincs lehetőség. Hasonló tartalmakért kövess csatornánkat.